Tisztelendő, búcsúzó, beköszönő plébános atya, paptestvérek, tisztelendő nővérek, tisztelt alpolgármester úr, Krisztusban szeretett testvéreim! A világegyházban csak mi magyarok ünnepeljük ezen a napon Szűz Mária látogatását Erzsébetnél, vagy ahogy mi mondjuk, Sarlós Boldogasszony ünnepét. Ugyanis a II. Vatikáni zsinat liturgikus reformja májusra tette, azzal a megokolással, hogy hiszen júniusban ünnepeljük keresztelő Szent János születését, hát tegyük eléje, mert így a logikus. De fölülírta ezt a logikát a szent hagyomány, hiszen ősidőktől fogva ünnepelték július 2-án Szűz Mária látogatását. Kalocsán van egy kódex, amelyben a Szent Misének még az oktávája, a 8. napja is benne van ennek az ünnepnek. Soragaszkodunk ehhez a megszentelt hagyományhoz, annál is inkább, mert benne van a népünknek, a régi paraszti népnek a hite, szeretete a szűzanya iránt, mert a nagy munka elején, az aratás kezdetén a szűzanyát is segítségül hívta. Szinte torlódnak a gondolatok ezen az alkalmon, mert egyrészt maga a szűzanya és Erzsébet találkozása tovább gondolásra késztett bennünket, aztán itt a templombúcsú, és hát amiért ilyen szép nagy számban jelen vannak a hívek, a plébános váltásnak ünnepi órája. Hát mindegyikről meg kell emlékeznünk. A szűzanya és Erzsébet találkozása olyan lelki szempontokat tár elénk, amely minden keresztény katolikus embernek egyfajta útmutató lehet, egy GPS az üdvösség útján, de különösen a papoknak. Szűzanya elmegy, miután igent mondott, háladó lélekkel és nagy hittel. Erzsébet mondja is, boldog, aki hitt annak beteljesedésében, amit az Úr mondott neki. A keresztény ember hívő ember. Ezt fontos tudatosítani abban a korban, amikor mindent kétkedéssel fogadnak az emberek. Így mondják, relativizmus diktatúrájába élünk, hogy mindent viszonylagossá lehet tenni. Nincsen se hitbeli, se erkölcsbeli pontos cölöp az emberek életébe, mert ki lehet kezdeni a legalapvetőbb és magától értetődő erkölcsi rendet is. Ezt úgy gondolom mindenki tapasztalja. A keresztény ember hívő ember. Szikla szilárdan akar hinni az Isten gondviselésében és vezetésében, mint hogy a szűzanya hitt. A pap számára a hit olyan, mint a levegő. Attól nagyobb Isten csapás nincs, ha egy papnak nincs hite. És a hitért imádkozni kell, hogy legyen hitünk. Hát ha egyszer az apostolok kérték, hogy növeld bennünk és erősítsd a hitet, akkor miért ne kérhetnénk, és kell nekünk is kérnünk. És ott volt a szűzanyában az Isten dicsőítő lelkület,
elimádkozza azt az imát, amit minden nap imádkozik azóta is az egyház, a hálaadó, magasztaló imát, amiben benne van végül is az egész Ószövetségnek a hitletéteménye, a zsoltárokból, a tanításokból leszűrve gyönyörű szép hálaimát mondott a szűzanya. Tanít bennünket a hálás lelkületre a kis dolgokban és a nagy dolgokban egyaránt, hogy legyen bennünk, és ne csak akkor, mikor kérünk valamit az Istentől, hanem amikor meg kell köszönnünk az Isten jóságát. És úgy megy a szűzanya áldott állapotban, hogy viszi Jézust méhében. Innét aztán később a keresztények adtak olyan neveket, hogy Kristóf, Krisztus hordozó, hogy valójában nekünk is Krisztus hordozónak kellene lennünk. Úgy kellene élnünk, hogy ne kelljen találgatni az embereknek, hogy ez keresztény lehet, hihet ez az ember, hanem szinte magától értetődően mondják az emberek, hogy ez egy hívő ember. És ugyanígy a papra is vonatkozzék ez. Első péntek és utalmon emlékszem rá, egy idősasszony mindig azzal fogadott, hogy úgy örülök, mikor jön az atya. És már úgy kicsit untam, és azt mondta, hát ne nekem örüljön, hanem hogy hozom az Úr Jézust. Hát de az nekem egyet jelent, hogyha jön, akkor hozza az Úr Jézust. Hát olyan jó lenne, hogy egyet jelentene a jelenlétünk valamiképpen az Úr Jézusnak a jelenlétével is. És a szűzanya szolgálni megy, ott marad még 3 napig, mert a hitét azt a tettekben mutatta meg. Ahogy Szent Jakab apostol mondja, hogy az a hit, aminek nincsenek tettei, az nem sokat ér. Nem Uram, Uramot kell csupán mondani, hanem tetteket kell valóra váltani. És a szűzanya valóra váltotta a szeretet jó tetteit, segített a tőle sokkal idősebb asszonynak, aki szintén gyermeket várt, és előre haladottabb állapotban volt. A szolgálat. Alig van ma már olyan ember, aki úgy igazán és őszintén tud szolgálni, hiszen mindent a pénz ural, ezt tudjuk. Már mindenért fizetni kell. És milyen jó lenne, hogyha meg tudnánk mutatni az önzetlen szolgálatot. A papságnak egyik megfogalmazása az is, hogy szolgálati papság, hogy készséges, és nem meghatározott időig, hogy 8 órában, hanem mindig készséges. Ez a legnehezebb. Ez az élet egyik legnagyobb terhe, hogy örökké szolgálatkésznek kell lennünk, főként abban a világban, ahol az ellenkezőjét tapasztaljuk. Van tehát mit tovább gondolnunk, és magunk számára kamatoztatni szűzanyának és Erzsébetnek a találkozásából. És az egy szent találkozás volt, hogy nem csak ilyen asszonyi dolgokat beszéltek meg, hanem ott volt az Úr Jézus. Hát így a templom búcsú is a sokkal több, mint a magának a díszes templomnak az ünnepe. Nyilván örülünk a templom szépségének, de a templomot számunkra az eukarisztia teszi templommá, hogy jelen van az Úr, és amikor mi itt vagyunk, a közös együttlétnek és ünneplésnek az öröme adja az igazi lényegét a búcsúnak, hogy a templom védőszentjének a napján az Úr is itt van közöttünk, ebben a találkozásban. Hát olyan jó lenne, hogyha
hiteles találkozásaink lennének. Annyi felület és üres járatú találkozása van az embernek az életében, majdnem csak úgy, mint mikor megyünk a metró lépcsőjén, azt jönnek, mennek az emberek, aztán fölismerünk valakit, hogy ja, ez itt volt, aztán intünk egyet. Valamilyen kapcsolatokban él a mai ember sok esetben, pedig a hiteles találkozás az értelmet ad az emberi együttlétnek. És aztán búcsúztatjuk a két, illetve az egyik plébánost, a másikat köszöntjük. A Kiskun félegyházi testvérek mondhatják azt, amit olykor az emberek így fogalmaznak meg, hogy az egyik szemem sír, a másik nevet. Hát valahogy így vagyunk most is. Gábor atya elmegy, akit szerettek, de visszatér Péter atya, aki itt volt káplánként, akit reméljük, hogy ugyanúgy szeretni fognak. Ez a papi élethez hozzátartozik. Azt mondja a Prédikátor könyve, katonasor az ember élete, mindenkié, hiszen múlik az idő fölöttünk, sokan költözködnek is, de egyáltalán az egész életünk egy ilyen zarándoklét. A papság ilyenkor még helyet is változtat. Katonaság idején mondták, fölvertek bennünket éjszaka, hogy váltás fölszerel. Hát itt is fölszerel a váltás, elmegy a korábbi atya, és jön az új. És mikor? Sarlós boldogasszony ünnepén, ami kapcsolódik az aratáshoz. Szóval maga mondja az Úr Jézus, hogy kérjétek az aratás urát, küldjön munkásokat aratásába, hogy a papi munkát, a lelkipásztori munkát hasonlítja az aratáshoz is. De mint annak idején, amikor még nem kombájnok, hanem kézi aratás volt, nem a gép végezte, hanem nagyon sokak munkájával tudták a gabonát learatni, később a kenyeret megsütni. Ugyanúgy a papi hivatás is sok szálon kapcsolódik a hívekhez, sokak imája, támogatása, segítsége az, ami a papi munkát teljessé tudja tenni. Itt Kiskun félegyházán különös tisztelete is van a valamiképpen az aratásnak, a gabonának, a kenyérnek. Gondolom még azért sokan olvasták Móra Ferencnek, a város szülöttjének egyik fájdalmas könyvét, az Ének a búzamezőkről. Ott a végén a fogságban lévő rabról érdeklődik az apja a tanítótól, hogy van-e ott kenyér, van-e megélhetősége, búza azon a tájon, ahol fiam rab. És akkor mondja a tanító, hogy jó földek vannak. És azt mondja, akkor nem kell félteni az emberiséget, ha van megélhetősége, hiszen a gabona az életet jelentette. És ugyanakkor itt van az a gyönyörű szép szélmalom belefaragva, az összes munkálat, ha jól emlékszem, úgy, mint a gyerekeknek a énekében az apart alatt, Három varjú kaszál című énekből minden munkát elénekelnek a gyerekek, itt is ott van. És a végén, miután hívő ember faraghatta bele a szélmalomba, ott van az oltári szentség. Mert nekünk egy ilyen kettős látásunk van, amikor látjuk a kenyeret, akkor gondolunk az oltári szentségre, az eukarisztiára, ami a papságnak a lételeme, és a Szentmise bemutatásával Krisztus áldozatát mutatja be. Igen, szép ünnepünk van, amiben hálát adunk, és kérjük az újabb kegyelmeket a plébános atyának, és azt, hogy ez az egyházközség, ez őrizze
az értékeket, a krisztusi élet igazát, és azon az úton haladjon. Mindannyian úton vagyunk, mint a szűzanya volt annak idején, de nem céltalanul. És tudjuk, hogy az út vége az az Úrnál, az Istennél, az üdvösségnél van. Az üdvösségben van. Most ez a mai szép ünnep is egy fokozat, egy lépcső életünk nagy útján az üdvösség felé. Adja Isten, hogy a szűzanya példája, közbenjárása mindkét plébános és mindannyiunkat is támogasson ezen az úton, hogy célba érjünk. Amen.